Hát jó, mert meg kell gyújtani. Meg tetszik gyújtani akkor? Hát én nem gyújtottam meg. Hát nem tudom, hogy mi a technikája. Vedd le a kis lábadat onnan, Bazsika, úgy. Gyere onnan, Bazsi, gyere onnan, gyere ide hozzá. Nem van. Most kapcsolj le a villanyt. Nyíld oda apának, apának a szülinapra. Ülj oda föl, nézzed onnan. Apának küldjük. Vedd ki a cumit gyorsan, vedd ki. Új, de szép kis fiam, Bazsika. Jaj, de küld oda. Itt apának a torta, ő meg legyen, ha csak a szegeden bőszön. Mondjad, boldog szülinapot, apa. Boldog szülinapot. Itt? Majd fogok egy hangot, amit oda néz, Tidián.